Sziasztok! Ahogy már korábbi videókban elspoilereztem, az idei év egyik nagy projektje itthon nálunk egy pince építése lesz a ház mellé, és már most tervezgetem az egészet. Magának a brutális beton alapjának is szükséges lesz egy komoly vasalatra, oda is kell majd betonvasat hajlítani, meg zsalukőből lesznek a falak, és ahhoz is kell betonvasat hajlítani, hiszen soronként be kell vasalni. És ehhez, hogy ezt meg tudjam csinálni, szükséges egy betonvas hajlító kézikészülék, de hát szokás szerint, hogyha valamit nem muszáj megvenni, akkor azt nem veszem meg, hanem megcsinálom, és szokás szerint itthon meglévő ilyen maradék anyagokból, emiatt lehet, hogy nem lesz a legszebb, de működik, mert már kész van. Így néz ki a történet, ebben a videóban részletesen megmutatom az elkészítés folyamatát. Tartsatok velem! Mivel, hogy ne rozsdásodjanak, bent tartom a maradék vasanyagokat a műhelyben, nem kellett messzire menni alapanyagért. 1,20 méter betonvas és egy darab 50x10-es lapos vas került elő. Az ötletet a neten keresgélve találtam, a tervezett szerkezethez 3 darab 6 cm hosszú hengeres darab kell, így először egy 18 cm-es darabot vágtam le a betonvasból a fémvágó szalagfűrésszel. Erről a gépről is van külön bemutató videó, ha érdekel. Ezután a lapos vasból vágtam le egy 11 cm-es darabot, a maradék kb. 17 cm hosszú lett. Szeretem, ha mindig tiszta a munkaterület, mert egyrészt a gépeknek nem tesz jót a por és a fémforgács, másrészt így lehet normálisan dolgozni. Az elkészítendő készülékhez igazából hengeres vasanyag, köracél lenne ideális, de az nem volt itthon, így a betonvas bordázottságát le kellett köszörülni, hogy sima felületet kapjak. Így végül 15 mm átmérőjű henger lett a végeredmény. Ennek megfelelően 15 mm-es furatokat kellett készíteni a lapos vasra. Erre nagyon alkalmas a mágnestalpas fúrógép a hozzávaló koronafúróval. Kisméretű munkadarabokról van szó, a gépet nem lehetett közvetlenül arra elhelyezni, ezért a gépet a vasasztalhoz mágneseztem, a munkadarabot pedig egy gyors szorítóval fogtam le, úgy, hogy egy deszka darabot is tettem alá, hogy az áthatoló fúró ne károsítsa az asztal lapját. A furatokat egymástól 6 cm-re készítettem el. Mivel ebbe a gépbe korábban beépítettem egy fordulatszám szabályozó elektronikát, be tudtam állítani a megfelelő fordulatszámot, amin már jól forgácsol, de nem melegszik túl a szerszám éle. A túlmelegedés megelőzésére érdemes fúróolajat is használni. És jöhetett ismét a takarítás. Ezután egy 22-es fúróval letörtem a furatok felső élét, hogy a hegesztésnél legyen majd elég hely a hozaganyag számára. Majd a hengeresre köszörült betonvasat elfűrészeltem 3 egyforma, 6 cm-es darabra, és ezek egyik végét leköszörültem 45 fokban, szintén a hegesztés miatt.
I gave you all my loving, babe. So you wanna go and do me wrong? Féktisztítóval lemostam a lapos vasakról a fúróolajat, hiszen szép és erős varratot csak tiszta anyagból lehet készíteni. A hegesztéshez a Vevor színes kijelzős, például impulzus méget is tudó új gépét használtam. Hamarosan lesz róla egy részletes bemutató videó. A 0,8 mm-es tömör húzzal, korgon védőgázzal, 100 A áramerősséggel, 19 volt feszültséggel pont megfelelő volt, hogy a varrattal feltöltsem a két anyag között kialakított V-alakú helyet. Gave you all my loving, babe. Still you wanna go and do me wrong, so wrong. Well, I got news for you, woman. Good, them days are dead and gone. Well, your friends, they tried to tell me, babe, you were evil to the core. Majd az 1 méteres betonvas darab maradékát nyílként ráhegesztettem az egyik lapos vasra. Hogy melyikre, és hogy annak melyik oldalára, az sem mindegy, erre figyelj oda, ha ilyen eszközt készítesz, hiszen csak egyféleképpen összeállítva fog működni. Mivel ez nem dísztárgynak készült, így síkba köszörüléssel és festéssel nem vesztegettem az időt, hiszen ezek nélkül is pont ugyanolyan jól működik. Próbaképp egy darab 8 mm-es betonvasat hajlítgattam vele, meglehetősen könnyedén. Your friends, they tried to tell me, babe, you were evil to the core. Well, I got news for you, woman. Ain't gonna be your April Fool no more. Remélem hasznos volt ez a videó is a számodra. Ha igen, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!